pulibát? Én hoztam. Mit? Ne, csak nem szereted. Nem, Gyáda, hozza nekem azokat a zacskósokat, berakom a mikróba, tudod használni tényleg. Ennek teljesen más íze van ennek a popcornnak. Nem tudom téged, ez mennyire zavarna, vagy mennyire ellenzed ezt. De várjál, most jól értem, hogy rámozdultál, azért majdnem volt azt, igazából nem mozdultam rá, tesó, mert ő mozdult rám igazából. Mozdult rám, mi? Na, tudod jól, hogy én mindig kupeckodok, a lóval is kupeckodok. Na tessék, van, nem a tiéd. Nem, a hölgyeké mindig az elsőbség. Bocsánat. Ja, amúgy ebben teljes mértékben igazad van. Amúgy. Te sem tudod, hogy hol kell kisétálni oda? Voltál őszerinted? Te hogy voltál? A tanyára, találkoztok a tanyán? Nem, valami tónál. Azt nem tudom, hogy hol van, de azt tudom, hogy ha a tanyára mész, akkor annyit kell sétálnod, tesó, kihegynek, mint annak idején, mikor sétálnak ki, ezért Yetinek. Egyet ne csinálj a találkozóra Szintivel, én nehogy énekeljél. Nem fogok, tesó, azt engedd el. Most már tudom és érzem, hogy az álmaimat lassan elérem. Küzdeni fogok, amíg dobog a szívem. Én nem szégyellem, hogy ilyen a vérem. Sokat nehogy elveszítsem. Kérdezte, hogy mi a helyzet? Látom, Mizu meg 800 lelkjel. De gondolom, mert nem válaszoltál neki, mi? Hát... most az erre... a baj, hogy most kicsit úgy érzem, hogy bolhából csinálok elefántot, csak mert tudod, ez nekem így sok volt, és ő ezt nem érti meg, hogy nem ezzel az eggyel volt úgy konkrétan bajom, ami miatt ilyen ideges lettem, hanem a múltkori sztori. Jó, megbeszéltük, de akkor is bennem van, érted, hogy nem mondta el. Na most mit írja? Jó, ebbe igazad van amúgy, mert el kellett volna mondania, de most ezért is kérdeztem, hogy az elején miért nem beszéltetek ti arról, hogy esetleg kinek milyen kapcsolata volt, meddig hát, tartott, jó, most így nagy vonalakban beszéltünk róla, nagy vonalakban most annyira részletezni nem kell, szerintem, hogy kinek milyen volt, kivel volt. Hát csak jó, nem kell részletezni, de azért ezt el kellene mondani, hogy azért eljegyeztem egy csajt amúgy, Rebi, azt azért tudnod kellene. Hát most nekem tudom én. Most szerinted mit csináljak? Hát azért szerintem megérne annyit, hogy beszélsz vele. Max annyit. Na és akkor ki ez a Pali? Hát úgy hívják, hogy Tibike. Szakács. Na, Arturkát ilyen gyorsan elfelejtetted? Hát mi? Mit kellene még hát rászóljak? Hát szép vagy. Hát mi? Senki nem volt úgy számomra az a gyerek. De... csak megismertük egymást, kész. Kész van a dolog. Ő is tovább lépett, ennyi. Hát nem is értelek, hogy mondta Ciet. Hogy kérdezhetsz ilyet tőlem. Hát én mit csináljak? Hogy te izgulsz, mikor hozzám jössz? Na, hát kimegyek hozzá. Kimész? Uh-huh. Tuti? Persze. Csak leveszem a kabátomat, mert megfagyok kint. Á, Istenem, most mit mondjak? Hát, nem tudom. Hát te? Hé, szia, Huka. Mit keresel itt? Jöttem megkérdezni, mi újság veled? Hát nem sok. Jól vagy itt magadnak? Hogy mit csinálsz itt? Hát, jól el vagyok a Szandival. Értem. Ma azt hittem, nem is fogsz keresni. Hát mindig én keresek, nem veted meg észre? Hát azért, mert eddig... És már kezd unalmas lenni az egész, hát, hogy... Hát nekem is unalmas, hogy mindig csinálsz valamit. Mindig valamiért, amúgy.
Ja, miért eddig nem tettél olyat, amit amúgy úgymond meg kéne valahogy... De mindegyiket ki is engeszteltem szerintem, vittem. Azt hitt neked virágot... Jó, és most én csináltam hülyeséget? Nem, de kicsit bolhából elefántot csináltál. Hát az lehet, csak tudod, ennyi hülyeség után már a bolhából is elefántot. Jó, de most az annyi hülyeséget azt tett félre, mert azokat mind kiengeszteltem már szerintem. Meg tettem érte, meg jöttem érted, meg mentem. Egész nap itt állsz, sminkeled magad, mindent csinálsz. Figyelj, ez a lányoknak a dolog, majd ha lesz egy barátnőd, benne leszel a korba, majd rájössz, hogy milyen ez a dolog is valójában. Egész nap ott állsz az űrkörbe, fotózod így magadat össze-vissza féle. Mert fiatal vagyok, megtehetem, nem gondolod? Aj, szintén. Mit veszekszel velem, nem vagy az uram? Az, hogy neked nem tetszett az, hogy én elmondom valakinek, hogy mi történt, viszont nekem az nem volt rossz, amúgy szerinted engem nem viselt meg az, hogy lehet, hogy gyerekem lesz, hogy akármi. Nekem ezt magamba tartsam szerinted, és akkor ez örülődjön bennem, vagy mi? Vagy hogy gondoltad ezt? Ti lányok mindent elmondok egymásnak, nem? Te elmondasz mindent a nővérednek? Szerintem hát már nem. A nővérem. Na, hát nekem meg nincsen testvérem, tudod? Egyke vagyok. Például. Szerintem most nem én voltam hibás egyáltalán. Nem azt mondom, hogy hibás volt. Nem, csak... lehet, hogy nem kellett volna kikotyogni, vagy nem tudom, stb. Ebben igazad van, de most bolhából elefántot csináltál. Amíg még nem biztos, addig most... Tudom, de most bolhából elefántot csináltál ennyi, és eddig mindig én puncsoltam, jöttem, stb. És már kicsit ez unalmas szerintem. Hát nem az puncs volt, férfi... hanem, de, hanem puncs azért... Volt. De. Nem puncs volt. De, az hát puncs figyelj, volt. De hogyha hülyeséget csinál az ember, akkor igenis valahogy... Jóvá tesz érte. Persze, hát jó esettem szerintem. És ez nem jó, mindig jóvá tettem, te most fogtad magad, eljöttél semmire. Érted? Akkor az nem puncs volt, mindegy, teljesen mindegy, mi volt, de kiengeszteltelek. Aztán most megint én vagyok itt, megint én állok itt szerintem, nem? De mindegy, semmi gond, Rebeka, jó? Maradj itt még egy napot, jó? Beszélgessetek a nővéred, de kicsit kapcsolódj ki, lehet, hogy túl sokat voltunk együtt, vagy nem tudom már, mi ártott meg neked ennyire, és akkor meglátjuk, hogy mi lesz, jó? Holnap akarsz, gyere haza akkor. Várlak sok szeretettel. Maradj még itt egy napot szerintem. Jó. Jó, mert már nekem is sok egy kicsit meg már szerintem neked is. Még neked sok. Persze, ó, sok. Mindig, nekem mindig derült ki, hogy izé eljegyeztek, nem? Az neked értem. Sok, az neked nagyon sok. Én ezt értem. Ezt hoztam neked, igazából azért nem hoztam szálas virágot, nem, hogy elhervadjon neked. Akkor kapok egy cserepes virágot? Aha, hogy nem jó annyira? Szerintem cuki. Illatra finom? Finom. Na mi a helyzet? Mesélj már. Hát, tudod, nincs sok minden. Aha. Épp most jöttem ki otthonról. Jó nézel ki, jó nézel ki, esküszöm. Meg is lepődtem, hogy visszaírtál nekem olyan hamar, meg minden. Ahogy élőben megláttam Cynthiát, azonnal nő ideál nekem, tökéletes. Szia! Szia, Lilike! Üzzük! Minden oké, és veled? Foglalj helyet, kérem szépen. Na, mi újság? Minden rendben, veled? Vagy? Jól. Hát egyébként fáradt vagyok. Most egész nap tegnap is a Andrissal dolgoztunk a klippen, tudod, vágta, mutatta igen. Nekem kamerán végig. Na, itt tudom, micsoda, de nagyon jó lett, majd megmutatom. Jó. Gondolom már kíváncsi már vagy várom, magadra, igen. Hogy jól nézel ki a dologba. Olyat mondok, hogy anyad eldobod oda oldalra a sarokba. Nem tudod, mondja. Van a Tibi. Igen. Aki múltkor ott volt a fodrászüzletben, az a szemüveges gyerek. Igen, tudom. Emlékszem rá. Most éppen egy rendezvún van, talált kell, kivel tessék? Szerinted? Nem tudom, kivel? Ismerem, vagy tudom le, hogy ki hogy lehet ne? Hát ismered, barinők vagytok, mondjuk úgy. BFF-ek vagytok. Hát nem tudom. Nem tudod? Nem. Biztos? Biztos. Szabad a gazda? Igen. Hát a Cynthivel rendezvúzik most éppen. Ez most komoly. Igen, ők jóba lettek egymással, elkezdtek beszélgetni, most ott voltam az Arnoldnál, bejelentette, egy kicsit megszivattam őket, mert eljátszottam a gizétot, hogy én megsértődtem rá, hogy most ő hogy merte, tudod, az asszonyom, meg, bocsánat, majdnem volt asszonyomra rámenni, de nem, azt mondtam neki tanácsokat, hogy hát, hogy igazából miért is nem kéne vele találkoznia, de hát majd kíváncsi leszek, hogy mit mond, és hogy alakult. Mesélj már, figyelj már, mit kell róla tudni, vagy mit szeretnél nekem elmondani, ami segíti a kapcsolatunkat? Hát én 16 éves vagyok aha. Még. Hát, nem tudom, miről szeretnéd tudni? Kérdez, nem tudom, milyen a pasi ideál, kedvenc ital, kedvenc zene, milyen hát zenét szeret, étel, miért
az bármi jöhet. Én nagyon kajás vagyok, imádok enni. Kicsit úgy éreztem, hogy zavarban van. Lehet, hogy az első találkozás miatt van ez így. Remélem, majd később fel fog oldódni. Na, az jó. Hát szinte bármit megeszek igazából, hogyha finoman van elkészítve, érted, finom miről beszél. Finom legyen az a lényeg. Így van, jó. Így van. Hát a Tibik első látásra eléggé aranyos, kedves, meglepett kis virággal is, meg minden. Ez eléggé jól esett tőle. Eléggé más típusú csávó, mint az Artur. Mondjuk, ha már finom ételekről van szó, akkor szerintem én jó választás lennék. Így úgy gondolod? Aha, szakács vagyok. Tényleg, meséltél is róla. Nagyon finomokat tudok főzni. Hát, jó lenne meglepnél egyszer egy kis kajával, de, tudod? De mivel lepjelek meg? Az mikor volt már? Ezt már ilyen kiret engedte veszélyt. Jó, de nem az, hogy mikor volt. Neked van eleged abból, hogy én kapok állandóan ilyen híreket? Nem, neked van eleged? Nem arról van szó, nekem abból nincs elegem. Csak én ezeket mind kiengeszteltem, meg tettem érte. Tudod, de ja, ha de én, ezt... én nem vagyok itt ja, megint. De akkor figyelj ide, akkor ne csinálj olyan dolgot, amiket ki kell engesztelni, és akkor nem lesz ez. Ennyire egyszerű az egész. Teljesen, de igen, most megint én vagyok itt, igaz? Ha én nem lennék itt, akkor nem is beszélnénk, igaz? Mert mindig ez van, igaz? Semmi gond ez, hát most nem baj. Én megint eljöttem, megint tettem, te még mindig nem tettél semmit le az asztalra. Na jó, jó van, de akkor holnap megbeszéljük, jó? Rendben. Az lesz a legjobb. Rendben, szia. Az is lehet, azon is gondolkodtam már, hogy ez túl gyorsan történt minden, túl gyorsan költöztünk össze, oda került, én annak örültem meg minden, de lehet, hogy ez egy kicsit gyors. Más minek voltak az eddigi kapcsolataid, eddigi hát, pasiaid, hogyha nem indiszkrét a kérdés? Nem mondanám ilyen túl hosszasnak, aha, de volt már egy-két ismerkedősi dolgai. Mm. És milyen pasi ideálid vannak? Vagy? Hát figyelj, legyen normális, kedves, ha, nem ilyen kihanemű beállítottság, meg ilyenek. Ne legyen egy kis... Igen, nem szeretem, hogyha egy pali gizda. Jó, persze, legyen önbizalma, meg minden, ha, tudod, de azért kicsit vegyen vissza magából. Ha. Ne esen át a ló túloldalára. Értem. És ilyen érzelgős típus vagy? Vagy romantikus típus vagy? Ja, hát mondhatnám. Mondhatnád. Ja. Persze bújós ilyenek? Aha. Ezt nem tudom, hogy tudod-e, de én amúgy ismerem az Artúrt. Komolyan mondod? Aha. Hát, húha. Olyan régóta, de ismerem őt. Aha. Spanok vagyunk. De miért húha? Hát, nem tudom, tudod-e vagy sem, aha, de volt már ilyen kis ismerkedés nálunk, de nem jött össze. Ja. De miért nem jött össze? Hát, fiam, nem tudom, nekem ez a gyerek nem úgy jött be, nem erre számítottam. Aha. Szóval ő pont az a gyerek, akit meséltem, hogy nem jönnek be. Csalódás volt. Hát igen, egy gizda volt nagyon? Hát az is, mondhassuk, igen. Uh-huh. Szóval ilyen nem volt nálam. Nem érezted vele? Aha, értem. Nem. Hát figyelj, én beszéltem vele, pont szóba jöttél ma. Igazából azt mondta, hogy semmi baj nincs ezzel. Kicsit elpoinkodtam, egy kicsit bedurcizott, de nem vette komolyan, mondta, hogy hülyeskedett csak. Kicsit megszivatott. Nem tudom. Én azt mondtam neki, hogy megismerjük egymást, aztán majd kiderül, hogy mi lesz. Hát így van. Szerintem is ez a korrekt. Így van. Nem az, hogy ki, mások mit mondanak, így van, nem meg kell mással foglalkozni. Így van. Felesleges. Értem. És buli? Bulika, hogy állsz? Szeretsz bulizni? Ó, inni, hát táncolni? Tusz-tusz-tusz. Aha, tusz-tuccos csaj vagy? Amúgy akartam is mondani, hogy lesz apukámnak a születésnapja. Aha. 20-án. És hát rendeznénk egy ilyen kis családias kis bulit számára, ilyen kis meglepetésként. És gondoltam, hogy elhívnálak akkor. És akkor legalább megismerhetnéd szüleimet, meg ilyenek. Nem túl korai ez, szerinted? Hát figyelj, mire várakozzunk? Én nem szeretek várakozni. Aha. Értem, tettek emberre, jó? Na jó, tetszik, vagáncsaj vagy, jó? Tök durva, hogy már most meghívott édesapjának a születésnapjára. Hát majd meglátjuk, mi lesz, mindenféleképpen elmegyek, az biztos. Na, húzó, tesókám, mi volt? Hát mi lett volna, még össze is vesztünk picit. Még össze is vesztetek ezek persze, után? Még majdnem neki állt följebb, hogy még neki kell jóvá tenni a dolgokat. Hát mondom, hogyha nem csinálnál hülyeségeket, mondom, akkor nem lenne mit jóvá tenni, ennyi. És még neki állt följebb, hogy mindig öljön. Hát persze, hogy mindig öljön, mikor ő ront el mindig valamit. Hát mondjuk őszintének kellene lenni, és akkor ennyi az egész. Hát igen. Csak ezt ő nem érti meg, hogy ő rontja el a dolgokat, persze, hogy neki kell jóvá tenni, és akkor még neki állt följebb, hogy ő mindig puncsol, meg ilyenek, mondom, miről beszélsz, mondom, ez nem puncs, hanem mondom, csak simán jóvá tetted a dolgokat. Ő neki az puncs. Azért már, hogy most idejött, és persze, úgymond ő most megkeresett téged, és tudta, hogy nálam vagy, puncs. És akkor most idejött, és akkor most ő puncsolt. Igen, ő neki az puncs.
És mondtam neki, hogy nem. Jaj, mert annyira büszke, hogy mindegy, édes. Mindegy, hogyha nem haragszol, hogy még itt alszok egy napot. Mert... Nyugodtan maradj, ameddig akarsz, engem nem zavarsz. Mert azt mondja nekem, hogy hát szerintem maradjak egy napot, gondoljam. Figyelj, gondold el, meg... szerintem is, gondold el nyugodtan, ameddig maradsz, ameddig akarsz. Nem csak meg nem kell gondolnom, szerintem neki is. Elérkezett Lilikém a nagy pillanatunk, ez a mi kettőnk pillanata. Mert kész van a klip, és meg kell néznünk, kíváncsi vagyok, hogy mi a véleményed, és hogy hogy fogsz tetszeni magadnak. Szerintem egyébként nagyon jól nézünk ki, füstölünk, zubog az egész. Lehet, hogy neked lesznek problémáid a képekkel, mert te mindig egyébként vacilálsz a dolgokon. Ugye én is vaciláltam már a nagyfejemmel, de azzal nem tudtunk mit photoshopolni. Úgyhogy Lilikém, lássuk a csodát. Jó, nézzük meg. Ez a klip egyébként tényleg elég romantikusra sikerült, aminek örülök, mert ez volt a cél, de hát egy kicsit valóban zavarbejtő volt együtt ezt megnézni. Tudom, most már el kell engedjelek téged. Most utoljára hadd mondjam el még egyszer, hogy a szívemben erekész, és tudom, hogy lesz rá esély, hogy megint együtt lehessünk újra, csak te meg én. Itt szaktál és el sem búcsúztál, a szívemben. Nagyon. Mit szólsz hozzá? Jó, tetszik. Ennyi? Igen. Ennyi a reakció? Hát nem, jó, nagyon. Tetszik, már jók a képek, ahogy sétálunk. Mi nem tetszel magadnak? Van valami problémád a dologgal? Nem, jó. Most jó szögben lett véve minden. Most erőltél? Most igen. Jó, boldog vagy? Szerintem nagyon jó lett. Ez nagyon tetszeni fog mindenkinek. Szerintem ez nagyon menni fog most. Igen, szerintem is jó lett nagyon. De ez nagyon ilyen szerelmes. Hát ezt már megbeszéltük az elején, hogy ez ilyen hát lesz. Igen, és te nem vágysz arra, hogy valakivel tényleg megéld ezt, ne csak így a klipbe? Tó! Hogy hát legyen figyelj, végre barátnőd. Vágyni dolgokra szerintem lehet, de ez nem biztos, hogy megtörténik. És akarod is? Hát figyelj, most már jó lenne. Hát én már több mint két éve szinglibe nyomom ám. Nem tudom te, hogy vagy ezzel a dologgal. Én szinglibe nyomom. Egyelőre nem találtam még senkit, akivel úgy elkezdődik foglalkozni. Látod, Szintivel is besújtam. És nem lehet, hogy rossz helyen keresgéled ezeket a lányokat, akikkel foglalkozol? Vagy akit komolyan gondolsz? Rossz helyen? Hát, miért nem? Azt mondod. Hát eddig senkivel nem sikerült, akkor... Hát figyelj, hát és mit tudjak erre mondani? Én igazából ténylegesen sosem szoktam keresni a dolgokat, úgy gondolom, hogy majd jön magától. Szóval vársz a csodára? Ja. Ami nem fog bekövetkezni? Ja. Vagy tapsolok egyet hátra. Én olvastam valahol, vagy hallottam, nem is tudom, hogy egy fiú és egy nő között, hogyha megölelik egymást, az nagyon sok mindent elárul, hogy meg szeretnélek ölelni, ki szeretném próbálni, milyen érzéseket váltasz ki ezáltal belőlem, hogy nem túl sok vagy, vagy benne hát, vagy? Jó, oké. Okay, legyen, most... nem? Én is azt miért mondom. Ne? Nagyon jó érzés volt őt megölelni, és tényleg úgy érzem, hogy teljesen feltöltött engem pozitív energiákkal, nekem kell ez a csaj. Meg fogunk téged emelni, ez egy nagyon komoly dolog. Hát de majd... Tényleg? Hány... Vagy 110 kiló. 110 kiló, nem probléma.
tessék. Azta. Jó, szabolcsiasan, csípős, ugye ez szóval nagyon csípősem. Na és hol van Béla bátyám? Ugye azt tudod, hogy engem meg a anyósot hívott meg a buliba. Micsoda? Csak így. Így hát engem meg a Szintike hívott meg a rendezvún, azt mondta, hogy fiam, mi lenne, ha eljönne a szülinapra apukámnak. De várjál, akkor az anyósod engem akarra nő meg téged, vagy hogy? Ez családi banzáj lesz akkor, uram. Te sokkal legyen értem, mert mindkész ki vírusos vagyok, te soha reggel ott vagyok, szóval vagyok. Mutassátok meg neki, hogy ez most ő érte szól, ez az egész buli, nem tud semmiről semmit.